Sziasztok! Ma megint a szeretett kedvesnek a jelenlegi helyzetéről csinálok videót, de előtte, mint ahogy ígértem néhány nappal ezelőtt, elmondom, hogy mit találtam ki. Méghozzá azért gondolkodtam, mert véleményem szerint nagyon fontos a belső gyermek sérülések és ezzel együtt a karmaoldás is, és ez láthatóan még nem azon a szinten van, ahogyan az jó, az tényleg tudna segíteni, mert hogy ez nem csak egyénileg hat, hanem a párkapcsolatokra is. A párkapcsolatok nehézségei azok gyakran ilyen hozott karma és gyerekkori sérülésekből ered. Úgyhogy ezért azt találtam ki, hogy megújítom itt a csatornatagságot, és bónuszként azoknak, akik egyéni kivetést is kérnek, vagy videósat, vagy ilyen élő konzultációsat, ők megkapják bónuszként még pluszba ezt a belső gyermek sérülési, illetve párkapcsolati traumák oldását, és ez nem kerül, vagyis hát ugyanannyiért van, vagy még talán egy kicsit így olcsóban is, mint tavaly volt, illetve nem egy összegben van, hanem így lehet havonta részt igénybe venni. És hogy erről így részletesebben, gyorsan, csak keveset azt mondanám, hogy létrehoztam 4 tagsági csomagot. Az elsőben, ami eddig is volt, az ugyanúgy maradt, hogy reklámmentesek a videók, amik a megjelenés előtt oda feltöltöm, és az tulajdonképpen csak egy kávé, havonta egy kávé áráért támogatjátok a csatornát, és közben nem kell a reklámokat elszenvedni. A második tagsági csomagnak azt a nevet adtam, hogy belső gyermek, és ez egyenlő tulajdonképpen egyfajta karmaoldással is, és ez a csomag, ezen felül, hogy gyeles és reklámmentesek a videók, ezen felül tartalmazza egy reggeli áráért havonta egy reggelit, ha erre szántok, akkor van benne egy olyan, hogy élő közvetítés, vagyis hogy élőben beszélek minden hónapban egy-egy olyan témáról, ami biztos, hogy érint, és itt lehetőség van arra is, hogy egyéni kérdéseket tegyetek fel, tehát hogy megírjátok azt, hogy ezt konkrétan nálatok ti hogyan értelmezitek, hogy jól gondoljátok-e, úgyhogy ilyen kérdésfeltevésre is van lehetőség. És mint mondtam, egy reggelének az árából erre van mód. És a harmadik csomag az a kapcsolati trauma oldása. No, ez még egy ilyen élő közvetítést tartalmaz, ahol már nem csak a karma és a belső gyermek sérüléseket, hanem a párkapcsolati szituációkat is átbeszéljük. Többek között olyanokat, hogy miért van az, hogy mindig H betűvel kezdődik és ékkel végződik, tehát hogy nem éppen a legalkalmasabb személyeket vonzom be az életembe, mi ennek az oka, hogyan ismerjem fel, szóval ilyenekről lesz szó ezekben a havi 1 alkalmas élő közvetítésekben, és természetesen itt is lehet kérni, de ehhez már van egy 20 perces videó, tehát hogy amit videós energiaolvasásként volt tavaly elérhető, az most egy ebéd áráért tulajdonképpen mindez benne van, a videó egyéni olvasás is, és még pluszba ez a traumaoldás, meg a belső gyermeksérülés, meg az ingyenes reklámmentes videónézés is, szóval ez mindegybe így megkapható. De ha mégis azt szeretnétek, hogy beszéljünk, és úgy mondjam el mindenkinek egyénileg, akkor arra is lehetőség van a 4. szintűvel, ami mellé, mindezek mellé még van az a bő 1 órás
konzultáció. Akik már voltak nálam, azok tudják, hogy ott aztán tényleg mindenre kiterjedően beszélgetünk, és mindent is személyesen elmondok, hogy én hogy látom, és hogy értelmezem, és arra is itt van lehetőség. Úgyhogy én azt remélem, hogy ez olyan ajánlat, vagy olyan különleges lehetőség, ami azt a célt szolgálja, hogy mindenki végre megtalálja azt a társát, akit neki rendeltek, mert az én véleményem szerint mindenkinek ott vár valahol, csak előbb el kell készülnünk, fel kell rá készülnünk, hogy képesek legyünk őt megfelelően értékelni, illetve bennünket ő megfelelően értékeljen. Úgyhogy, ja, és akkor ezek az élő közvetítések egyébként visszanézhetők, 1 hónapig annyiszor, ahányszor akarjátok. Ez mind benne van az adott csomagban. Készítettem erről, amit most elmondtam gyorsan, erről van egy külön videó, annak a leírásban ott lesz a linkje. Az, hogy mikor vannak az élő közvetítések, az adott csomagnak ott mindig közlöm a következő fél évest előre, és a témákat is mindig közlöm, illetve azokról azért lesznek majd ilyen bejegyzések is. Jó, annyi minden van a fejemben így ezzel kapcsolatosan, amit el szeretnék mondani, mert nagyon-nagyon fontosnak tartom. Látom, hogy mennyien vártok olyan dolgok megtörténtére, ami nem fog magától megtörténni, ahhoz az első lépést meg kell tenni, és fontosnak tartom azt is, hogy nem tudnak segíteni az égi segítők, hiába várnak itt rajta készen, ha mi nem tesszük meg az első lépést. És nem mindegy, hogy milyen lépést teszünk. Nagyon nem mindegy, hogy merre indulunk, mert ha másik irányba indulunk el, akkor nem jönnek utánunk. És ez nagyon fontos, hogy ebben a rengeteg információval teli világban nehéz kitalálni, hogy merre van az az irány, ami nekünk való. Úgyhogy én ezért is csináltam így meg ezt, hogy nem kockáztattok semmit, és mégis ki tudtok mindent próbálni, hogy nektek ez tényleg jó-e, és tényleg használ-e. Úgyhogy csak arra biztatok mindenkit, hogy rajta próbáljátok ki, legyetek a csatornának a tagjai, és találkozunk az élő közvetítéseken, ahol ott mindig élőben beszélgethetünk. Úgyhogy ennyi az, amit szerettem volna mondani. Ha bármi kérdésetek van, nyugodtan a leírásban található elérhetőségre ezzel kapcsolatosan is kérdezhettek. Meg mondom, hogy a bővebb videó is ott lesz. Az első téma az a karma és a belső gyermeksérülés kapcsolata, hogyan kapcsolódik egymáshoz. Január 22-én lesz az első ilyen élő közvetítés, aztán még a következő héten lesz még egy másik is, és akkor minden hónapban így 2 lesz. A másodiknál úgy emlékszem, hogy tehát ott a párkapcsolat, pontosan ez a címe, azt hiszem, hogy miért vonzom állandóan a éget. Úgyhogy, nos, akkor most neki is kezdünk, hogy ez a szeretett személy remélhetőleg nem ezek közé tartozik, akiket eddig vonzottunk, vagy lehet, hogy pont ő is oda tartozik, ki tudhatja ezt, hogy az ember kibe habarodik bele, de most megnézzük, hogy mit tudhatunk meg róla. Mit tudhatunk meg erről a szeretett személyről, ez a kérdés, mit tudhatunk meg erről a szeretett kedvesről. Lássuk, hogy mi az, amit megtudhatunk róla. Mi van vele, hogy van ő.
azt hiszem, hogy egy, egy olyan személy hatása alatt van, aki hát nincsen rá jó hatással. Nem a legjobbat hozza ki belőle, akkor így finoman fogalmazok, és tulajdonképpen az is lehet, hogy úgy került ennek a személynek a hatása alá, hogy az nem volt vele teljesen szer, nem, nem tisztességes kártyákkal, lapokkal játszott, úgyhogy, de hát ő valamiféle ígéretet tett neki, amikor ő becserkészte, és hát most nem igazán tud szabadulni. Ez tulajdonképpen nekem azt mondja, hogy ebből a szempontból ez a személy egy nagyon korrekt és nagyon tisztességes, mert ha ugyan rájött, hogy őt jól átverték, és úgy került egy szituációba, és ő mégis tartja a szavát, és az azt mutatja nekem, hogy ő nem alacsonyodik le arra a szintre, ahogyan ő vele bántak, és az azt jelenti, hogy ő neki az erkölcsi mércéje elég magasan van. Ez viszont nagyon megviseli. És sok olyannal találkoztam már, hogy ilyen esetekben függőségekbe menekül, vagy próbál elmenekülni a valóság elől, mert nehezen tudja feldolgozni, és tulajdonképpen minden traumánál, akár gyászról van szó, akár egy szerelemnek a befejeződése, mindig az a helyzet, hogy olyan nagy a fájdalom bennünk, hogy hajlamosak vagyunk ilyen függőségekbe menekülni. Az lenne a jó, hogyha ki tudnánk belőle jönni, de sokan benne maradnak, és ez megnehezíti aztán az életüket, mert minél tovább maradnak benne, annál nehezebb kijönni. De megnézzük, hogy mit jelent itt ez a betegség. Mert hogy egyébként meg lehet, hogy pont menet közben döbbent rá arra, hogy őt átverték annak idején, mert ő neki vannak tulajdonképpen vágyai, amelyeket ő most úgy éli meg, hogy ő, mivel nem szabadulhat ebből a békjóból, ahova ő került, ezért ezeket a vágyakat próbálja magában elnyomni, ezeket próbálja hátrahagyni, ez viszont hát ezt nem lehet csak úgy. Tehát ennek megvan a fizikai szinten is, előbb-utóbb megjelenik a következménye, meg az eredménye, de lelki szinten is ott van az, hogy amit az előbb is mondtam, tehát hogy ő ebbe bele tud betegedni. Nézzük ezt a hamisságot, hogy mi ez itt, ez a hamisság. Ez a hamisság, hát azért is tud belebetegedni ebbe az egészbe, mert hogy akármennyire próbál megfeledkezni arról, hogy őt átverték, ez mindig időről időre az eszébe jut. Időről időre ott van benne ez a mélyen gyökerező fájdalom, hogy átverték őt. És akkor itt akármire gondolhatunk, tehát, hogy például, ha szülőről van szó, akkor a szülő úgy láncolhatta maga mellé annak idején, hogy nem adok neked pénzt, hogyha nem maradsz itt velünk. De hogyha társról van szó, akkor ő például olyan is előfordulhat, hogy csak színlelte a szerelmet, és valójában az anyagi biztonságát tartotta szem előtt. És ilyen jellegű dolgok, és ez az, amire rájött ez a szeretett személy, és ezen nem tudja magát túltenni. Ezért van itt ez a nehézség. No, de megnézzük akkor, hogy egyébként veled kapcsolatosan mit gondol. Tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett
személy hogyan gondolkodik a nézővel kapcsolatosan, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, mit gondol róla, mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban. Nagyon, nagyon fontos vagy az ő életében. Egészen megváltoztattad az ő lelki világát. Talán, mint ahogy az előbb is mondtam, lehet, hogy a gondolatai, illetve az, hogy kiderült, hogy őt átverték, az talán a veled kapcsolatos kommunikáció hatása is lehetett, hogy ő erre ráébredt, viszont az is látható, hogy ennek annyira nem örül. Hát, hogyan örülne, amikor rádöbben, hogy átverték. Szóval ezt a gyászt, a saját magát gyászolja tulajdonképpen, de ezt neki ugyanígy el kell hordani, mint amikor a szerelmünket elvesztjük, mert az egy vágyálom lehetett, amiről kiderült az, hogy az hamisság. Most lehet, hogy nem ilyen nagy vágyálom, hanem csak kicsi, tehát, hogy valamiképpen az ő valódi szándékát, a valódi kívánságában érzi magát becsapva, ezért ez különösen fájdalmasan hat rá, és lehet, hogy itt arról is szó van, hogy ennek anyagi vonzata is van, és ennek az anyagi vonzatnak sem pozitív a hatása. Na nézzük itt, mit jelent ez a kevés pénz. Igen, lehet, hogy ez összefüggő, ugye megint itt kijött az özvegyasszony is, és lehet, hogy reménykedett ő a múltban, hogy ez nem igaz, vagy amikor erre úgy kezdett rájönni, de az is lehet, hogy ő magától is rájött volna, csak pontosan amikor ő ezt egyedül látta, akkor jobbnak látta, hogyha nem néz vele szembe, hanem mondjuk elrejtette maga elől, és amikor esetleg később szembesült, akkor pedig nagyon is hát az arcába csapódott az igazság, amitől hát nem érezte jól magát, és itt is megint arra mutatnak rá, hogy a múltban ezek a fájdalmakat igyekezett esetleg elkerülni, és vagyis hát remélte, hogy nem igazak. Na nézzük itt a hamisságot. Igen, hát, hogy tulajdonképpen most is, amikor veled kapcsolatosan gondolkodik, akkor fél attól, hogy ez az egész helyzet, ami van, ez egy hosszantartó negatív periódus, egy hosszantartó időszak, amikor nem jól mennek köztetek a dolgok, vagy nem jól alakulnak, és hogy itt megjelenik az is, hogy ő akár ezt így az égi büntetésnek gondolja, hogy lehet, hogy ő is követett el valamit, vagy azzal, hogy ő ebbe belement, ezért itt a égi büntetéstől is tart, de ez csak az ő gondolatai, és megnézzük, hogy milyen érzései vannak, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan, mit érez iránta. Mit érez iránta.
Mit érez a néző iránt? Hát mindenképpen összefüggésben van ezzel a rossz közérzettel, rossz állapottal, amin most éppen keresztül megy. Mindenképpen szereped van az ő érzéseiben, az érzésvilágában, abban, hogy ő most rosszul érzi magát, abban, hogy ő most nem tudja, hogy mit évő legyen. Lehet, hogy örülne és jól esne neki az, hogyha beszélhetne erről valakinek. Nem biztos, hogy neked, de az is lehet, hogy te vagy az, akinek szívesen beszélne róla. Ez mindenkinél egyéni, attól függően, hogy ti szoktatok-e, tudtok-e ilyen módon, ilyen mélyen beszélni. Tehát, hogy ő szívesen megosztaná mindazt, ami őt belülről nyomasztja. És akkor nézzük itt a bírót. És még a betegséget is kérem. Hát ami nyomasztja az az, hogy és láthatóan újra és újra arra a elhatározásra jut, vagy döntésre jut magában, hogy fél ugyanattól, hogy mi történik, hogy hogyan alakulnak a dolgok. Ennek ellenére mégis úgy arra a döntésre jut, hogy ezt az irántad érzett mélységes, mély szerelmét, ezt el kell tüntetni magából. Tehát, hogy ez így, ezzel nem foglalkozhat. Ő még nem ismerte fel, hogy akár a lelki bajai, akár ha már vannak testi problémái, annak ez a gyökere, ez az érzés, ez a gondolkodás a gyökere. Nézzük még itt, mit jelent az özvegy férfi. Mi az, amit ő itt magában próbál. Itt nagyon azt érzékelem, hogy ő, amire rájött, hogy milyen hazugság van, azon ő nem tudja túltenni magát, és most azt érz, vagy azt hallom itt közben, hogy ő ettől ő tisztátalannak és mocskosnak érzi magát, és pillanatnyilag ő ezzel birkózik. Az, hogy őt hogy átverték, és hogy tudjátok, ez olyan, mint amikor ugye az embernek lehullik a rózsaszín szemüveg, és akkor akit előtte bálványozott, akkor egyszer csak meglátja az igazi arcát, és akkor elborzad magától, hogy édes Istenem, hogy szerethettem ezt az embert. Nem tudom, hogy hányan voltatok már így, de létezik ilyen érzés, főleg csúnya vállások után, vagy csúnya dolgok után, amikor kitisztul a kép. Hát mivel én egy ilyen eléggé jó hiszemű vagyok, ezért én velem ezek elő szoktak fordulni, hogy kitisztul a kép is, és nagyon megrázó tud lenni, és itt ugyanennek az energiáját érzékelem. Hogy ezért ő nem mer kapcsolódni, mert hogy egyrészt fél attól, hogy te hasonlóan, hogy veled hasonlóan fog járni, hogy megint csak valaki őt megbántja, másrészt pedig, hogy ő nem tud, vagy ő alkalmatlan arra, hogy vele rendesen bánjanak. És itt a kis hitűség jön elő, ami persze egészen máshol gyökerezik. A kis hitűségünk az mindig a gyermekkorba vezethető vissza, illetve előző inkarnációkból hozott karmára, és ő itt tart. És ahogy az előbb mondtam, a gondolatainál ott is láttam, hogy ő nincs tisztában, nincs tudatában annak, hogy valójában mi az, amitől ő beteg, mi az, ami őt
maga alá gyűri, mi az, amitől ő fáradt, rossz kedvű, nem megy az élet, nem tud mit csinálni, nem tudja, hogy ez miért történik, és egyszerűen csak azt veszi észre, hogy ő nagyon rosszul érzi magát. Na de megnézzük, hogy hogyan alakul a kettőtök kapcsolata, úgyhogy a kérdés az, hogy ez a szeretett személytől mire számíthat a néző a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől, mi az, amire számíthat, mire számíthat. Hát az első lapok alapján azt mondanám, hogy abban reménykedik, hogy egy kapcsolat, akár a tietek, az feltöltődik, és megtelik szenvedéllyel, és végre pozitív fordulatot vesz. Ugyanakkor megjelent itt a végén az özvegyasszony, úgyhogy erre rá is kérek, hogy miért van itt ez. Miért van itt ez az özvegyasszony? Hát igen, erre gondoltam, hogy hiába van benne. Igen, ez az, amit gondoltam, hogy hiába van benne ez a vágy, ez a remény, hogy a kettőtök kapcsolata az valahogy pozitív fordulatot vegyen, az ő gondolataiban, ott hátul, a hátsó feltáján, az agyának, ott állandóan ott van, ott duruzsol benne az a személy, akinek akár a mondandója, a régi vagy a mostani mondandói, az közétek állnak, és ez továbbra is ott lesz. Vagy az, hogy állandóan még most is mondogatja, vagy ő állandóan előveszi magában ezeket a sérelmeket. Na nézzük még, hogy mi az itt a szerencsétlenség. Egyértelműen itt megint az ő családi múltjára, az ő korábbi, vagy akár egyeseknél a jelenlegi szokásaira utal vissza, amelyek nem jó irányt vettek, és ez marad is egyenlőre, bár ő szeretne ebből úgymond kievickélni, és valami jobbat létrehozni, és ezen fog ő tevékenykedni a következő néhány napban, egy hétben. Úgyhogy én azt látom, hogy ő igyekszik energiát tenni abba, hogy ez a kapcsolat köztetek pozitívabb irányba változzon. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Ismét elmondom, hogy ha egyénit szeretnétek, akkor azt a csatornatagságok között plusz bónuszokkal együtt meg tudjátok tenni. Itt ki tudjátok akkor fizetni mindent egybe, és remélem, hogy ezzel tudok segíteni abban, hogy ez a sok párkapcsolati probléma, amit látok a világban, azok kezdjenek egy kicsit javulni, kezdjenek egy kicsit feloldódni, és mert hogy ezek a kártyaolvasások, hát olyan, mint a halottnak a csók, tulajdonképpen az, hogy megtudjuk, hogy mi történik, az arra jó, hogy ráébredjünk a gyökerekre, a probléma gyökerére, de ez nem oldódik meg magától, és hát ebben szeretnék segíteni, hogy azért mégiscsak oldódjon. Úgyhogy köszönöm mindenkinek, hogy itt van, a lájkot, a feliratkozást. Ha bármilyen kérdésetek van, akkor tegyétek fel, és
amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!